Rámúlt egy ilyen nem akarok motorozni, nincs kedvem motorozni, félek motorozni, eladom a picsába az egész. Sziasztok, szevasztok, szép jó napot mindenkinek! Újra itt, közel fél év kihagyás után. Ugye márciusban volt az első, nevében is, és egyben az utolsó videófeltöltés a csatornán, de most úgy döntöttem, illetve úgy alakult, hogy rehabilitációs jelleggel újra nyeregbe pattanok, és eljövök egy kicsit csavarogni ide a kelet-mecseki dombok közé, Magyaregre egy hosszú hetény, stb. De csapjunk is bele, aztán mondom, mi van. Na, miért mondom azt, hogy rehabilitációs jelleggel újra nyeregbe? Az van, hogy rámúlt egy ilyen nem akarok motorozni, nincs kedvem motorozni, félek motorozni, eladom a picsába az egészet érzés, ami azt eredményezte, hogy így ebben a szezonban, aminek már most már mindjárt vége, körülbelül sikerült maximum 300 km-t motorozzak. Több dolog is befolyásolja ezt a dolgot. Itt ugye a szar évkezdés, ugye májusi eső végig esett, júniusban kezdődött a szezon, ott már egyszer kiakadtam ezen. Plusz mikor beindult a sok motoros baleset, egész nap, volt olyan hét, ahol minden nap csak azt lehetett olvasni clickbait médiának hála, hogy hány motoros halt meg éppen az utakon. De leginkább, ami szerintem ezt a dolgot előidézi, az az, hogy kisgyermekes apukaként már, és ahogy azt vettem észre, hogy haladok ebben a történetben, egyre inkább előre, egyre inkább jön ez elő, hogy ez a, hát mondjuk úgy, ez a motorozás nem éppen a kisgyermekes apukáknak a szórakozása. Nem is kell gyorsan menni ahhoz, hogy megfeküdjél, mert ahogy a magyarországi közlekedési morált elnézzük, ezt a szart, ez simán, hiába mész te szabályosan, meg betartva minden szabályt, és simán kicsapnak a francba. Eléd jönnek, bekanyarodnak eléd, fellöknek, de hogy a legdurvábbat mondjam, egyszerűen fellocsolják olajjal az utat, mert én nem értem, hogy Magyarországon, vagy hogy más országokban ez mennyire van jelen, de hogy Magyarországon most így a motoros ez a közellenség, bazd meg, azt egyszerűen nem értem. Simán fellocsolják az utat a frekventált motorosok által kedvelt útszakaszon. Arra nem gondol bele a paraszt, bazd meg, hogy azzal lehet, hogy egy családapát öl meg. És nem is biztos, hogy motoros, már autó ugyanúgy elszállsz egy ilyen olajkiöntésre. Én be is teszem a fotót ide, miről van szó. Na mindegy. Szóval kialakult egy ilyen közhangulat nálam, és azért mondom, hogy rehabilitációs jelleggel, na eljövök már ide valami fasz a helyre, hogy kicsit tisztuljon a kép, és erre ez a környék itt Magyaregre itt a mecsek, ez így erősen gyógyító hatású, és egyben a kedves feliratkozóimnak, nézőimnek is opció, hogy erre ellátogassatok ide a mecsekbe, már csak abból a szempontból is, hogy itt még nem zártak le egy utat se. Inkább élvezzük az utat, amit előttünk van mindjárt, ha lekanyarodna. Ugye most Magyaregregyen vagyunk, és akkor innen kezdődik az őrület. Többször jöttem erre, és tudom, hogy van itt egy vár itt fent, Márévára, amit meg soha nem sikerült megnézni, de most ezt meg fogjuk tenni. Na persze nem megyek fel, nem a drónt fogom fölküldeni. Ilyen kevcsináló. Gyertek a mecsekbe motorozni. Hova a francba megyünk? Nyitok egy ablakot. Na milyen kis... Ó, de jó a levegő. Ó, mindjárt beszáll. És föl lehet ide menni?
ahol megérkeztünk, srácok. Vári vár. Azt nézd. Hopp, várjál, elfogyott az erő. Én voltam balfasz. A motor is van itt. Hol álljunk meg? Oda a kollégám elől állunk. Csöndben, nehogy megszavarjunk bárkit is. Keressek egy követ. Ott van. Jó van. Na, repüljünk egyet. Na, Várivára. Várivára, erre jártok, gyertek el, nézzétek meg. És miután ez megvan, irány Hosszúhetény felé az erdőbe. Igazán kellemes kis környék. Hello! A gyerekek, innen kezdődik amiért igazából jöttünk, de azért egy jó kis kirándulásnak ezek a látnivalók meglátogatása is erősen ajánlott. De aki csak egy jó kis krúzolásra vágyik, annak ez a szakasz itt kötelező. Na, hajrá!